Üdvözlöm mindenkit, itt Kodi vagyok, és itt van velem. Bari. A A bárány. Sweetie Gamers videóját fogjátok látni, és nem bárány vagyok, hanem barát. A Bari barát. Igen, bárány. Vagy ez ő faszántosabb. Akkor jó, akkor bárány leszek. Hol jártál báránykám? Most egy kicsit a választ. Tied lehetsz. Mi? Az ember, vagy nem kell? De kö... Gyere itt ássunk már most. Úgy utálok kint menni a földön, és sokkal egyszerűbb minden. Tényleg így nem lehet itt? Ó, nem lehet így eljutni a pálya végéig. Hey, hoppá. Mit csinálunk most? Ó, nézd meg a prof, basszus. Gyere, mász. Én is mászok. Ez az! Basszus kulcs. Ó, Ez ez hogy nem jutott az eszembe. Istenem! Nem tudok elmászni, segítség, valaki segítség. Fú, nem érdekel, én itt végigmegyek a pálya végéig. Ne szevesztök. Most meglátjuk, hogy így el lehet menni. Na gyere már. Kodi. Remélhetőleg el lehet. Ó, és nem. Ja, de el tudok tovább ásni. De azért így kicsit egyszerű. Na, itt a pálya vége. Vagy... Ja, csak te nem jöttél el, elég el. Na, itt felásunk. Na, azt hogy csináljuk, mindegy. Na, itt. Jó van. Mutatja profi. Hát ez egy kicsit levágtuk ezt a részt. Hát igen. Na gyere. És azt mondja Kodi, ez állítólag nem a főboss lesz, de szerintem ez az. Hát egyszer már kijátszottam azt a játékot, szóval... Jó, jó. Na, öljük. Vigyázz rakéta. De miért a rossz irányba lősz? Na én meghagyom erre a gránátokat. Puff. Egy gránátot. Nem igaz. Helyezd meg. Kicsit alulra ment. Segítség! Várjál. De ez majd meg tudjuk ölni? Vagy ez megint egy olyan, amiről nem szólsz, és ennek muszáj minket megölni. Eltalált egy a rakéta, de nem haltam bele. Na. Most igen. Ott a plusz, hogy menj már oda. Na gyere, is mehetünk. Nem. Meg kell ölni. Édes vagy. Újra meg újra, és még egyszer. Nem lehet, hogy ez egy kicsit hosszú rész lesz, de ez egy bajok. Na, már szétlőttük az egyik izéjét. A bummoló csövét, én úgy hívom, hogy bummoló csöve, megint meghaltam. Jó, basszak! Legalább már az egyik bummoló csövét szétlőttük. Rakétájuk. Hívjuk rakétájuk meg. GG easy. Hát ez GG easy lesz szerintem. Hát én vagyok a kitartó. De ne ugodnál akkor oda, azt Isten, egy rakéta előre. Öld a bummoló csövét. A bummolója. Ezt szétlőtted. Nem csak rakétái van. Ja, hát de a másik újra gyógyult. Nem, aztán. Van ott egy plusz egy. Csézik az egyik haverom.
És megölted. Na, még nem. Ja. Honnan? Ja, hol van? Ott. Azért már jó mélyre ástatok. Ajajaj, jó hosszú rész ez. De ez biztos, hogy le kell győzni? Nem tudom, hát az kipróbál, hogy meghalok, vagy valami ilyesmi, és utána vagy. Azt mondtad végig, nem emlékszel rá? Nem. Meghaltál, ügyes vagy. Lel. De hogy űrét a checkpointnál, akkor szerintem meg kell menni. Nem, hogy most elmehetsz a plusz egyes helyre. Olyan kihalt most ez. Pedig még egész végig a föld alatt mentünk. Ott plusz egy ingyen újra érzed. Ja, most is újra értem. Nem baj, megbocsátok. Na gyere. Indulás a bosshoz. Gyere már, gyere! Fú, mondtam, hogy gyere. Most én ki tudja, hogy hol vagyok, meg hogy meghaltam. És nem. Még jó, hogy ide ástad a lyukat. Na gyere, szétégetem a boszt. Na, kíváncsi vagyok most meddig fogok élni. Rakéták? Na, eddig éltem. Csak okosnak kell lenned. Most miért van benne ez a hang? Ó, sikerült! Megölt. Én miattam. Dehogy is. Na, következő pálya. Jött ez a pálya. Hát ez már van egy perc, vagy kettő. Aha. Leghosszabb! Vagy 3. 3? Oké. Hosszú volt a boss. Ez nem boss volt. De ez egy boss volt. Nem a fő boss, de boss Ez, volt. igen. Úgy is mondhatjuk. Fú, itt megy kemény egy FPS-sel. De a videó az 60 FPS-sel megy. Jó. Úgy állítottam be. Csak a vajjal. Kínos csönd. Igen. Na, itt a következő pálya. Ez az megint én vagyok a... Én is jóval vagyok most. Ne, én akarom megölni a disznót. Oh. Fú, megint meg akartam ölni a haverokat. Ah, segítség! Lebontja Cody a háztetőt. Hát, segély. Ez lehet a tiéd. Á, nem. Én szeretem ezt. Neked kell? És a rossz de győzős. szarvá vagy. Jó, mintha meghalnék. Hely, nem tő... Ó, pedig nem akartam ugrani a tetejére. Hát hey, itt van két kis román gyerek. Azok terroristák. Terrorista románok. Vigyázz, robban. Megint fog robbanni. Meg harmadszorra is. Aha. Nincs is jobb. Ne gyere, ugorj fel gyorsan, siess meg. Fú, basszus. Ne hagyj itt.
De az fel fog robbanni. Tudom, azért ugrottam le róla. Hát, hogy De is sokkal gyorsabban utazok. Jaj! És sikerült neked, örülj neki. Az is, lehet a tiéd. Ajándék. Hey, hey! Engem közben öltek. Ez az most a késesre vagyok, azt hiszem. Á, nem. Ja, nem. A csillagszóróság. Mi a csillagszó? Lángszóró, csillagszóró, ugyanaz a kettő. Nem, úgy. Megmentelek. Na itt résed Ó. kell lenni. Miért? Csak ki kell lőni ezeket a hülyeségeket. Ja nem? Át kell lőni, ó, hát ez könnyű. Na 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 na. Na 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 na. Ó, a pro gamer. Az a lifttel lehet utazni? Szerintem lehet. Várjál, megcsinálom. Na gyere. Ja, amúgy itt fel tudtam volna menni. Egy fűrész. Hoppá. Vajon az a rakéta bele fog akadni a fűrészbe? Nem. De, Adrián, Kodi, fuss! Gyere már! Jövök. Csak egy kis izgalom is legyen már benne. Hoppá, meghaltam, vigyázz! Én megnehezítem a játékunkat. Szenvedjél, élvezzél. Na szerintem ennyi volt ez a videó is. Na jó, csak ennyi fér be, ezt sajnáljuk, de sziasztok. Majd a Majd következő találkozunk. videóban 5-öt fogunk kivinni. 5. Hát a következő videóban szerintem végigvisszük a játékot. Lesz egy 3 módos videó is. De szerintem csak ugyanazt tartalmazza, csak nehezebb a játékfokozat. Csak Ez volt a 4. videónk az Expand Bros-ból. Sziasztok! Sziasztok!